Üdvözlet mindenkinek! Ez az Andrews City Live vasárnap délutáni Twitch adása. Most már lassan túl leszünk a nyáron, és nem mondhatnám azt, hogy nem vagyunk elkényeztetve a játékok területén, mert hogy nagyon-nagyon sok új játék jön augusztus végén, szeptember hónapban. Régebben november-december környékén voltak ilyen dömpingek, és a gazdasági és stratégiai játékok is jelennek meg szép számmal. Teljességigénye nélkül szeptember elején jön az Age of Mythology Retold, jön majd a Planet Coaster 2 szeptember végén. A Prison Architectet eltolták ugyan, de ezen kívül is még lesznek játékok, két nagy név, és itt a harmadik. Ez a Memoria Police nevezetű játék, ami én kiírtam, hogy az év városépítő játéka, és miután nagyon sok más városépítő nincsen, mert a Manor Lords az hibrid játéknak fogható föl, azért, mert harcolnunk is kell, a Workers Resources Soviet Republic pedig szintén hibrid játéknak fogható föl, ezért ezt a véleményemet vállalom is, de azért is, mert ez a játék, ez baromi jó. És mielőtt még elkezdenénk játszani, azért azt mondom, hogy ülök, nézem, olyan kedd környékén szereztem meg, és játszottam vele egy ilyen 1-2 órát, és akkor azt mondtam, hogy na igen, ebből stream lesz, mert ezért a játékért nagyon tudok lelkesedni, már hogyha csak ezt látjátok, ezt a görög hellenisztikus vonalat, vagy akár ez római is lehet, az önmagában ad egy szépséget a játéknak, de az, hogy az alapötlet az innovatív és egyszerre mégis magától értetődő. Tehát, hogy nem jutott valakinek az eszébe, hogy történelmi léptékben nézzük a városfejlesztést, elindulunk az ókorból, és jelen esetben a felvilágosodás korának végéig lehet építkezni. Igazából az is egy nagyon jó dolog, hogy egyben rávilágít arra, hogy mi, amit városépítőként ismerünk, például a City Skylines City Skylines 1-2, az nem feltétlenül realisztikus abban az értelemben, hogy ma már a 2000-es évek elején nem fognak csak úgy városok születni, vagy legalábbis nagyon ritka az. Arab országokban lehet, Közel-Keleten, Kínában elképzelhető, de ha európai, illetve amerikai léptékben nézzük, akkor ezeknek a városoknak mind történelmük van, méghozzá több évszázados, adott esetben több évezredes történelme. Ha például csak Londont vesszük, akkor ugye Londonium gyakorlatilag azóta van, hogy Claudius császár meghódította a brit szigetet, ami uszkve 1975 éve volt. Nem is húzom tovább az időt, kezdjük játszani, szerintem nagyon jó játék, nagyon érthető és izgalmas is, ugyanakkor mégis egy kicsit chilles. Van egy tutorial rész is, ami pillanatok alatt be tud vezetni a játéknak a csinya-binyába, de hogyha azt nem játszod, utána is egy kicsit istápol a játék, kicsit vezetget, hogy hogyan is lehet játszani, illetve hogyan is lehet megoldani a várossal kapcsolatos problémákat, amik azért lesznek bőven. Az első dolog, amit el kell dönteni, hogy mire megyünk rá. A termelésre, a kereskedelemre, a katonaságra, a politikai hatalomra, a filozófiára, tehát a kultúrára. Ugye itt lehet látni, hogy például a filozófia esetén a kulturális épületek 15%-kal több elégedettséget fognak adni, illetve a vallásra is rámehetünk, ebben az esetben különböző random, véletlenszerű nyersanyagokat fogunk kapni. Ezt a Craftsmannel már megpróbáltam, úgyhogy most legyen az, hogy akkor megpróbálunk kereskedni, mi leszünk a kufárok.
válasszunk nevet, lehet választani akár a gép által generált neveket is, a Damoklész az tetszik, de akkor legyen már Andreas Damoklész, én leszek Damoklész kardja, és akkor itt még lehet választani városnevet is. A városnév az nagyon látszik, hogy ez a görög, vagy még inkább római vonalat fogja hozni, ami már önmagában azért jó, mert a legnagyobb májerek, hogy úgy mondjam, ebben a rómaiak voltak a várostervezésben. Az lesz a városunk neve, Mercurius vagy Mercuria, de a Mercurius az a hímnemű alak. És akkor itt lehet még választani emblémát is a városnak, pontosabban címert, valami olyasmit szeretnék, ami azért kifejezi azt, hogy mi kereskedelemmel foglalkozunk. Ilyen esetekben ugye mindig a csatorna színét szoktam választani, a sárgát, a zöldet és a kéket, a YouTube csatorna színét, egy sárga és egy kék ide jöhet. Ez a kard nekem most túlságosan militánsnak tűnik, úgyhogy igazából még lehet ilyen arany effektet is hozzáadni. A babérkoszorú az már tetszik, de akkor ez legyen zöld, de nincs valami olyasmi, ami kifejezi a kereskedelmet. Hát ez ugye inkább az orvoslás, de ez például, ez nekünk jó lesz, és akkor legyen rögtön kék színű, és az outline color-t pedig meg lehet ilyenné változtatni, de ez még nem az igazi. Lehetséges, hogy akkor ezt a sárga színt is megváltoztatom, és legyen egy ilyenben. Itt lehet állítani a kereten is, szóval eléggé profi módon lehet vele dolgozni. Szerintem ez már jó lesz így, és ezt a zöldet még egy picit változtatom. Jó, így. Kezdjük akkor a játékot. Itt található egy ilyen hatalmas nagy, nem is annyira nagy, de azért viszonylag nagy síkság, és itt kell nekünk építkeznünk. Ő rögtön tesz egy ajánlást, függetlenül attól, hogy bekapcsoltuk volna a tutorialt, hogy hova rakjuk le az első épületet, vagyis a Town Center-t. Helyezzük el akkor a Town Center-t. A játéknak a sajátosságai az, hogy alapvetően meg fogja építeni az utakat. A városközpontot az célszerű úgy elhelyezni, hogy vagy folyó közelében legyen, vagy út közelében. Jelen pillanatban még csak egyetlen egy térkép elérhető, de ez idővel majd változni fog. Y-nal, illetve X-el lehet forgatni. Mondjuk így ezt így beforgatjuk, és magától meg is fogja építeni az utat. Elkezdődött az antikvitás, és 1250 ciklus áll rendelkezésünkre, hogy ebben a korszakban ki tudjunk teljesedni. A ciklusok pedig úgy fognak kinézni, hogy egy ciklus az nem igazán egy évet jelent, hanem az az idő mértékegysége. Első feladat, mint minden egyes városépítős túlélős játéknál, hogy a szükséges nyersanyagokat megtermeljük. Jelen esetben először fát, követ kell nekünk termelni, és akkor utána pedig élelmet. Kezdjük akkor szerintem a fával, mert úgyis az mindennek az alapja. Ide leteszek egy épületet. Na most, ezt eddig lehet alapból kiterjeszteni, de majd a későbbiekben ezt lehet növelni különböző ilyen surveyor kabinekkel, így fogják majd ezt nevezni. Egyébként a játék angol és francia nyelven elérhető jelenleg, ebből gondolom, hogy franciák fejlesztették. Itt lerakjuk ezt, 5 darab fát fog termelni, minden egyes ciklusban 10 darab kőbe kerül, 6 darab munkásba, 23 munkásunk már van, és 10 ciklus, amíg megépül. Ez egyszer, és akkor tulajdonképpen rögtön lehet a köves
dolgot is lerakni. Keressünk egy olyan helyet, ahol jó sok kő található. Itt mondjuk a más is található, ez a barnaság, ez agyag lesz, a világos barna pedig majd homok. Itt szerintem ez mondjuk jó lesz, azért nyilván úgy kell, hogy majd itt a City Center környékén tudjunk úgy építkezni, hogy oda kerüljenek a jelentősebb épületek. Ez jó lesz nekünk, 1630 követ fogunk tudni kitermelni. És akkor itt vannak különböző fejezetek, ez független attól, hogy a tutorialt nem lőttük be, attól függetlenül ezeket föl fogja adni, segít nekünk egy kicsit, hogyha pedig tutoriallal játszotok, akkor A-tól Z-ig tulajdonképpen egy 20 perc alatt meg lehet csinálni, és nagyon-nagyon jól működik a dolog. Az lesz majd a feladat, hogy fölfejlesszük a városközpontunkat, de ez csak akkor lehet, hogyha 90 darab ember megjelenik a városunkba. A városnak a másik sajátossága, illetve a játéknak a másik sajátossága, hogy neked nem kell házakat építeni, hanem tulajdonképpen maguktól spónolódnak le. Itt, amikor ezt mondtam egyszer egy YouTube videóban, megkérdezte valaki utána, hogy mi az, hogy spónolódik. Hát ez azt jelenti, hogy elterjed magától, csak igazából a magyar fordítás az annyira nem kifejező, mint ez a spónolódás. Tehát maguktól fognak beépülni, mint ahogy már most ezt látjuk is. Következő feladat mindenképpen, hogy farmot építsünk, és a farm pedig igazából akárhová mehet. Én egy picit próbálom a várostól távolabb tenni. Idáig tudunk jelen pillanatban terjeszkedni, aztán majd ezt úgyis kiterjesztjük. 10 fa, 10 kő, 16 ember és 10 ciklus, 50 darab élelmet fog termelni ciklusonként, ez pedig nekünk jó is lesz, mert jelen pillanatban minden egyes ciklusban 8 élelmet veszítünk, és ez majd a későbbiekben csak több lesz, ahogyan jönnek be az emberek. Ezek ugye a klasszikus nyersanyagok, ezek így már meg is voltak. Vannak kutatások. A kutatásokat, azokat lehet majd fokozatosan kioldani. Például itt a kőfejtőt majd lehet felfejleszteni 7. szintig, de nekünk, amire most szükségünk lenne, és ehhez még nem kell kutatási pont, ez a Surveyor's Cabin, ami arra lesz jó, hogy kiterjesszük a fennhatóságunkat. Ez pillanatok alatt meg is történik, és innentől kezdve akkor ki is tudjuk terjeszteni a fennhatóságukat. Jelen pillanatban 2 lehet építeni, tehát meg kell gondolni, hogy hova építjük. Nyilván úgy kell megépíteni, hogy legalább itt a körnek a széle érintkezzen vele, és ez mindig meghatározza, hogy mi merre szeretnénk terjeszkedni. Én azt mondom, hogy itt egy jó sík terület van, tehát akkor erre fele terjeszkedhetünk például. Így. És ezt, hogyha lerakom, akkor 10 darab fa, 10 darab kő és 6 ciklus. Közben ezek már megvannak, és egyébként meg rengeteg fajta épületet lehet építeni, és megnézzük, hogy hogyan állunk. Itt még 90 ember kell, és akkor föl lehet fejleszteni ezt az ősi tábort is második szintre, ami nyilván egyéb előnyöket fog majd jelenteni. Már úgy látom, hogy akkor ez mehet is, és ez is 10 ciklusba kerül. 1250 ciklus az első korszak, én körülbelül 1 órányi játék után pedig pörgettem, a ciklusnak a feléig jutottam el. És ilyen ciklusból 4 van, mármint ilyen korszakból 4 van, egészen a felvilágosodás koráig lehet játszani, és értelemszerűen egyre összetettebb, meg egyre több mindenre kell figyelni. Ezt érdemes megnézni, például, hogy mennyi élelmet termelünk. Most az első fejezet teljesítésével megkapjuk a
kerámia készítő műhelyt, az arénát, és aztán itt vannak nagyon jó kis latin nevek, Aesculapium, Agoge Center, Via Edificum, illetve Forum. Zárójelek zárójele, amikor a latinból ezt mi tanultuk, akkor a latin tanár a klasszikus latint tanította, ami nem ének mondja az áját, hanem ájnak, és akkor ez így hangzott, hogy Via Edificium. Ez ugye azért is jó, mert hogy majd ezek menet közben fognak kiderülni, hogy mit jelentenek. Nyilván a latin nyelvet, azt nem mindenki bírja. Én is, aki 3 évig tanultam latint, valamit tudom, hogy micsoda, de a többségét már elfelejtettem, viszont ez meg azért jó, mert simán föl lehet használni így ezt a játékot történelem tanításra is, mert ezek az épületek valóban léteztek is. Nézzük meg, mit lehet kifejleszteni. Tehát itt szerintem a kerámia műhellyel azzal kezdhetünk, mert ez egy vonzerőt fog majd jelenteni, de vannak egyéb dolgok is, amik jók lehetnek. Például mondjuk ez az építészeti műhely, szerintem akkor azért kezdjünk ezzel, mert ezek az úgynevezett blueprinteket fogják számunkra hozni, vagyis nagyon egyszerűen a kutatási pontokat. Ugye itt a kerámia műhely az már 500 kutatási pont, ezzel pedig minden egyes ciklusban 15 kutatási pontot tudunk kihozni, amennyiben meg fogjuk ezt építeni, és mindjárt meg is fogjuk építeni. Nem kell szintén, hogy olyan nagyon központi helyre legyen, de például ide nem engedi, mert hogy túlságosan köves a rész, úgyhogy mondjuk ide. De akár ide is megépíthetjük, de próbáljuk meg ide, és akkor így innét húzott neki egy utat. Nekünk nem kell az úttal törődnünk, és azt mondja, hogy oldjunk ki egy kulturális épületet, a kulturális épület, ez a kerámia műhely lesz. Ez megvan, és most azt is kéri, hogy egyrésztről építsük meg a kulturális épületet, másrésztről itt tudjuk megnézni, hogy mennyire vonzó az adott zóna. Értelemszerűen a Town Center közelében a legvonzóbb a terület, oda fognak a legszívesebben költözni, mint ahogyan már lehet is látni, hogy elkezdtek ide beköltözni, tehát ezek már kezdetleges házaknak minősülnek. Na, most már be is morgott a gép, pedig elvileg elég jó vas van alatta, de hát akkor is, azért ez egy 2024-es játék, ide jöhet ez a kerámia épület, és akkor a következő és nagyon fontos dolog, hogy vannak itt mutatószámok. Menjünk sorba. Egészség, biztonság, ez tulajdonképpen ez a belonging, hogy mennyire érzik magukhoz tartozónak a várost, az esteem, az pedig a termelékenység, illetve a kreativitás. Na most az lenne a lényeg, hogy itt nekünk ne legyen olyan polgárunk, aki elégedetlen ezzel. Most az elején még igazából nagyon kevés elégedetlen polgárunk van, de ez majd a későbbiekben változni fog. Ez, hogy lerakjuk ezt a kerámia műhelyt, 175-öt fog adni az egészséghez, és mi választhatjuk meg, hogy milyen egyéb jellemzőjét szeretnénk boostolni az adott épületnek. És én jelen esetben most azt választom, hogy legyen ez a biztonság. Amint fölépül, mindjárt látni is fogjuk, hogyan változtak ezek. Most jelen pillanatban ugye 140 egészség kéne, 141, mert ahogy növekszik a népesség, úgy egyre több az igényük is, már 145, és így tovább, és amint ez fölépül, azáltal bizonyos igényeket ki tudunk elégíteni, de nem mindent, és az lenne a lényeg, hogy így balanszírozni kell, egyensúlyozni kell a népességnek az igényei között. És ezzel a harmadik fejezet is elérhetővé vált, a Horreum és a
Macellum érhetjük el. A Horreum az egyfajta raktárház lesz, a Macellum pedig lehetővé teszi, hogy kereskedelmi útvonalakat hozzunk létre. A kereskedelem mechanikájában még olyan nagyon nem mélyültem bele, na de majd most, de ez egyébként, hogy 6 különböző irányba lehet elvinni a várost, ez azért jó, mert hogy ez rögtön azt jelenti, hogy akár 6 komplett játék is benne lehet ebbe a gamebe. Akkor most például az egészség és a biztonság az teljesen kielégített, viszont itt vannak olyan mutatószámok, amiket még ki kell elégítenünk. Ez, hogy 4 ilyen kulturális kerületet kell létrehozni, ez majd magától meg fog tulajdonképpen valósulni. Most nézzük meg, hogy minden rendben van először a nyersanyagoknál. Igen, rendben van, mert akkor ugye itt látható fent, csak nem tudom elvinni az egeret, hogyha ott van, hogy pozitívban van, amennyit nyerünk, akkor az azt jelenti, hogy az a nyersanyag az bővül. Még kicsit a fa is bővül, de abból már nem ártana egy upgrading. Meg is nézzük, hogy mit lehet csinálni. Illetve itt akkor elérhetővé vált a raktár, azt szerintem rögtön ki is tudjuk oldani, bár ahhoz meg agyak kell, tehát akkor az azt jelenti, hogy kell építeni még egy olyan kőbányát, mert hogy a quarryvel agyagot és homokot is lehet kitermelni, ami tudja ezt a nyersanyagot biztosítani, illetve itt még ezt nézem, ezt is ki tudjuk oldani, hogy tudniillik több fát tudjunk termelni. Ugye itt már arra vigyázni kell, hogy például ha ennek a közelébe költöznek, akkor ez zavarni fogja őket. És azt viszont nem igazán tudjuk befolyásolni, hogy hova költöznek, illetve azért van egy pici ráhatásunk, de azt majd mindjárt megmutatom, amikor megjelennek az egyes frakciók. Itt például ezeket most már nagyon meg kéne oldani. Ha kielégítettek, hogy így mondjam, az adott jellemzőben, akkor például itt lehet látni, hogy mivel az egészség az teljesen rendben van, 15%-kal kevesebb élelmet fogyasztanak, és 20%-kal kevesebb időbe kerül megépíteni az egyes épületeket is. Itt pedig 15%-kal csökkenti az esetleges incidenseket, illetve 20%-kal növeli a migrációt, vagyis a betelepülést. Következő, ami nekünk kell tehát fölfejleszteni, erre van is nyersanyagunk, úgyhogy ez mehet is, ez rendben van. Most ideiglenesen nem fognak termelni semmit sem, de ez csak addig, amíg át nem épül. Erre viszont figyelni kell, hogyha már nagyon szűkébe vagyunk a nyersanyagnak, akkor ebből ne legyen probléma, meg idővel majd a farmot is kell bővíteni. Keresünk egy olyan helyet, ahol agyagot tudunk termelni, itt lenne jó, meg ez messzebb is van, úgyhogy akkor most már 4 darab ilyen Survivor cabint lehet lerakni, a lehető legtávolabb. Én ezt lerakom, meg is épült magától az út, és akkor itt lehet majd rosszalkodni. Igazából itt teljesen ki lehet ezt terjeszteni, és majd ide tudunk betenni egy tulajdonképpen ipari körzetet. Egyelőre lehet látni, hogy milyen kerületek vannak. A kerületeket nem mi fogjuk ma formálni, hanem amikor ezek a mutatószámok kielégülnek, akkor lehet majd ezzel mit kezdeni. De most először agyag termelése. Itt ugye tudunk választani, hogy mit szeretnénk, követ, homokot vagy agyagot. Az agyag most, ami nekünk kelleni fog, jöhet majd egy horreum is, abban a pillanatban a raktárház, amint meg lesz a szükséges agyagmennyiség. Általában az ilyen városépítőknél nekem a legnagyobb félelmem az, hogy sok esetben át szokott menni ilyen puzzle gamebe az egész, hogy már tulajdonképpen nem is épületeket rakosgatsz egymás mellé, hanem
Tulajdonképpen az a lényeg, hogy mihez van közel, és így tovább. Olyan, mint hogy egy kirakós játékot csinálnál. Szerintem ez nem olyan, szerencsére, tehát ez egy nagyon is élő játék. Arra is kell figyelni, hogy ki tudjuk elégíteni a polgárok igényeit. Akik egyre növekszenek, ők itt a turisták, majd a későbbiekben lesz több jelentősége. Nézzük addig meg, hogy mit tudunk még csinálni. Kioldom a nagyobb farmot, mert kajára úgyis szükségünk lesz. Igen, mert már csak 12,3-at termelünk, és akkor itt van a farm, ezt rögtön tudjuk is fejleszteni. Ebben az esetben most addig ideiglenesen kevesebbet fogunk termelni ciklusonként, de meg fog oldódni a dolog. Egyébként, hogyha elkezd a játéknak a zenéje ilyen csúnyává, vagy vészjóslóvá változni, na akkor van probléma. De egyelőre itt nem lesz gond, mert hogy ez mindjárt meg fog oldódni, ki fog bővülni a farm. Ez itt most rendben van, ez is rendben van, és ez is úgy, ahogy. Viszont itt már nagyon kell csinálni valamit. Szerintem a kreativitáson kívül mind a kettőt ki tudjuk elégíteni, de az is lehet, hogy mind a hármat. Csak még az kéne, hogy ezt a horreumot föl tudjuk építeni, ehhez pedig még 2 ciklust kell várni, hogy a 150 agyag összegyűjjön, szerencsére megvan. Jó. Horreum. Központi raktár, szerintem ez lehet központi helyen, azért annyira központi helyre nem akarnám, de mondjuk ide kerülhet, és akkor válasszunk. Az egészség az megoldott, mert hogy ezáltal is egészséget fognak kapni. Én most egy kicsit a kreativitás pontokról, illetve blueprintekről lemondok, ez most fontosabb, hogy ezek legyenek rendben, és utána majd foglalkozunk a kreativitással is. Itt majd lehet egyébként, hogyha lesz homokunk, rendelkezni fogunk homokkal, akkor nem csak a homok titkait tudjuk felfedezni, hanem tudunk majd szobrot is építeni. Azt hiszem, az is a kreativitás boostolja. Nézzünk egy arénát először. Azt is mindjárt megépítjük. Itt ugye zöld ponttal jelzi, hogy mi az, amit lehet építeni. Horreum fölépül, 3 mutatószám ki is elégült, és akkor jöhet az aréna. Hát ez ilyen klasszikus Colosseum forma. Eleve kapunk 175 boostot a biztonságra, akkor itt pedig a kreativitás nyomassuk meg, és akkor már az is rendben lesz. Kajával nagyon rendben vagyunk, és a többivel is, bár szerintem még egy ilyen cutting camp az elférne valahova. Mondjuk úgy is, hogyha itt vagyunk, akkor ide. Ez gyönyörű itt. És egyébként ezt is lehet így ezzel trükközni, hogy így a határra építjük, mert akkor ezzel is ki lehet terjeszteni a határokat. Ezzel sikerült a 4 darab kulturális kerületet megalkotni, ugye önmagától létrejött. 2 dologhoz kaptunk hozzáférést, ez a carver, ez tulajdonképpen a szobrász, a carpentry, az pedig az ács, és az lenne a feladat majd, hogy egy fakciót elfogadjunk így manuálisan. A spártaiak jelentkeztek erre a küldetésre, minden egyes ciklus után 0,1-el több kulturális pontot fognak adni nekünk, és 0 és 0,6 között fognak adót fizetni, attól függően, hogy mennyi adót fogunk rájuk kivetni. 25 kulturális befolyást fognak számukra jelenteni, és szeretni fogják a Circus Maximus-t, ezt gondolom mindenkinek ismerős, és a Scipio családot, a Scipio család majd később fog megérkezni, tehát
hogyha tudjuk, hogy itt vannak a spártaiak, akkor ha lesz majd Circus Maximusunk, akkor célszerű lesz ennek a közelébe építeni. Illetve 50% az ő bizalmi szintjük, értelemszerűen, hogyha ez alacsonyabb, akkor hajlamosak rendetlenkedni, ha pedig magasabb, akkor adhatnak különböző bónuszokat nekünk. Egyelőre ők az első frakció, vagy első népcsoport, aki betelepült, nagyon sok újfajta épületet oldottunk ki, majd utána úgyis beszélünk róla, amikor ennek eljön az ideje, hogy milyen épületek ezek. És akkor így meg is vagyunk. Egyébként lehet kidobni is a frakciókat. 2 opcionális küldetést ad föl, az egyik azt szerintem mindenképpen fontos lehet, ez az, hogy építsünk falakat egyszer, vagy legalábbis ilyen kezdetleges, mondjuk azt, hogy ilyen pallókból összerakott védelmi részt. Ugye, hogyha előttünk van az ősi Rómának a térképe, akkor is így nézett ki, hogy gyakorlatilag csak a belvárost védték falak, illetve 2 védvonal volt a belváros és a külváros is, de teljes egészében nem lehetett az egész várost bevédeni. Ugye Róma fénykorában 1 millió lakossággal rendelkezett, ami abba belegondolni, hogy akkoriban se tömegközlekedés nem volt, se gyorsan nem lehetett eljutni a város egyik pontjából a másikba, se hatalmas nagy lakótelepek nem voltak, az 1 millió az iszonyatos nagy számnak számít. Hát le is égett jó néhányszor a város, részben vagy egészben, nem csak Nero miatt, borzasztó tűzveszélyesek voltak egyébként ezek a fákból készült inzulák. Következő, majd föl kéne ezt fejleszteni, de ehhez már ilyen fa rönkök kellenek. A wooden beams az pedig úgy érhető el, hogy ez a carpentry épület kell nekünk, vagyis az ács épület, na de ezt ki kell fejleszteni méghozzá itt. És akkor úgy fogjuk tudni ezt megoldani, illetve az volt a kérés, hogy építsünk még föl egy kereskedőházat, ez pedig a Macellum lesz, de ez itt van a Service-nél. Csak ehhez meg homok kell. Ez lehetővé fogja tenni azt, hogy megvegyük, illetve eladjuk az árukat, természetesen pénzért. Tehát egyszer azt mondtam, hogy ácsra van szükségünk, de ha ácsra van szükségünk, akkor majd szükségünk lesz talán még egy fatelepre, illetve ezt ki kéne bővíteni. Egyszer. És szerintem ide nyugodtan mehet az ács. Ez nem igazán számít, legalábbis úgy láttam, hogy nem annyira lényeges szempont, hogy mennyire messze van egymástól a nyersanyag kitermelés, a feldolgozó, de nyilván az a jó, hogyha minél közelebb vannak egymáshoz. És macellumot csak akkor tudunk építeni, hogyha lesz nekünk homok is. Ehhez megint query kell, így még itt lennénk jók, akkor szerintem ezt kiterjesztjük, megvárjuk, míg ez megépül. Nagyon közelbe fogom tudni ezt lerakni. Így. Ezt nem tudom upgrade-elni. Itt pedig meg sem kérdezte, hogy mit akarok termelni, mert csak homokot lehet. És úgy látom, hogy a raktárak pedig csontra megteltek élelemmel. Az nem probléma egyelőre. Majd várunk egy újabb frakciót, amint ideje elkövetkezik. És úgy látom, hogy egyébként mindenből jól állunk, de a kreativitást azt kéne egy kicsikét fejleszteni. Jelen pillanatban a katonai erősségünk a legerősebb a városban, ez 17, a többi még az alap 10-es értéken található. Mit lehet még itt építeni? Mondjuk ez az Agalma Workshop, ez majd azt hiszem, hogy szobrokat fog tudni csinálni. Igen, ott van statues, szobrok. Itt a Horreumban pedig meg lehet azt csinálni, hogyha akarok valamire gyűjtögetni,
akkor lefoglalom az adott nyersanyagot. Ezzel a játékmechanikával még én is csak most ismerkedek, egyelőre nem használtam, majd szerintem a világcsodánál kell. Mert hogy lesznek világcsodák is, és egyébként tök látványosak. Itt van ez az Agama Workshop, de ezt egyelőre még nem tudjuk, mert még itt össze kéne gyűjteni a szükséges homokot. És közben föl is tudjuk ezt fejleszteni. Egyszer fölfejlesztjük, másodszor pedig új frakció jelentkezett. Ők szeretik a raktárat, illetve a kápolnát közelben, viszont utálják a Halikarnassisi mauzóleumot. Az vicces, mert az előző játékban pont azt építettem, akkor viszont tudom, hogy most már ezt nem kéne. És azzal egyébként, hogy ezt a frakciót, vagy ezt a népcsoportot befogadom, azzal szintén elérhetővé válik egy újabb épület, ami speciálisan ők kínálnak. Amikor először játszottam veled, itt csak egy játékot toltam végig, de már 6-7 különböző frakció volt, még nem ugrottak egymásnak, de gyanítom, hogy a későbbiekben majd ez lesz. 7. fejezetet is sikerült kioldani, Nekropolisztól kezdve a színházig minden, illetve a szenátus, ami majd egy fontos dolog lesz, mert azzal lehet törvényeket beiktatni. És itt pedig lehet még ilyet építeni. Jó, hát védjük be ezt a várost. Mi bajunk lehet? Úgyis van bőven fánk. Van? Jó. Aréna megvolt, és igen, ezt kaptuk ezekkel a mitrákkal, ezt a, kimondani is, Kruszokajon. Ez viszont tuti, hogy görög elnevezés, ez nem római, ez nem latin. Ez biztos. Jöhet a Macellum, picit távolabbra, és akkor mehet a kereskedőház is. Na nézzük, hát van miből lefaragni, jöhet a belonging is, meg a esteem is, jó, és akkor legalább ezek rendben lesznek. Kreativitással majd foglalkozunk. Az talán nem akkora para, kreativitás a legkevésbé para, hogyha az nincsen rendben, a többi az viszont a termelésben, illetve az elégedettségekben fog különbséget jelenteni. Akkor azt mondja, hogy a szenátus épületét oldjuk ki. Ez is 375 homok kell, de úgy különben minden egyéb megvan. Ezt meg valami jó központi helyre fogjuk lepakolni. Nézzük itt a kereskedést. Itt van, majd itt lesz arra lehetőség, hogy kereskedjünk, lehet vásárolni és lehet eladni is. Itt vannak a különböző helyiségek, amikkel lehet majd, illetve városok, Aquincum, ezt gondolom Spárta, illetve Vasset, amiket majd ki lehet oldani. De ehhez, hogyha jól látom, akkor szintén arany kell, és abból most még nincsen, majd erre vissza kell térni. Kulturális hatás is elterjedt, egyelőre csak a legerősebbek a katonasságban vagyunk. Építsünk egy kis dekorációt. Makedóniai fenyegetés a következő. Különböző dolgok közül választhatunk, vagy segítünk a makedóniaiaknak, akkor az 3-mal fogja 50 cikluson keresztül csökkenteni a biztonságot. Az necces, viszont ennek a végére a Tullianumot tudjuk kioldani, tehát megkapjuk ajándékul, ami gyakorlatilag egy börtön. Vagy választhatunk azt is, hogy a makedóniai fenyegetés, tehát a makedóniaiak fenyegetnek minket, hogy segítséget kérünk, ez viszont azzal fog járni, hogy 50 cikluson keresztül 10 aranyat fogunk veszíteni, ebben az esetben a misztériumot fogjuk megkapni, ami gyakorlatilag egy vallási épület. Ehhez viszont már majd nem csecsőterép, hanem tetőcserép fog kelleni, illetve választhatjuk azt is, hogy védekezünk, ez azt fogja jelenteni, hogy 20-szal kevesebb élelmet termelünk 50 cikluson keresztül. Kajával jól el vagyunk látva, meg még tudok is farmot építeni, ennek a vége pedig az lesz, hogy a Ludus Magnust fogjuk
kioldani, ami a nagy játékokat fogja jelenteni, a Magnus a nagy, Ludus a játékok, gyakorlatilag egy gladiátoriskolát. Jó, válasszuk ezt. És itt pedig lehet még különböző dekoratív dolgokat letenni, mondjuk például egy ilyet. Ezek nem fognak pluszokat, nagyobb pluszokat adni, csak egyrésztről jól néznek ki, másrésztről pedig 150 vonzerőt fognak generálni, tehát tuti, hogy a következő frakció, vagy mondjuk nagy valószínűséggel ide fog beköltözni. Jó, szenátus. Nézzük, itt pedig, akkor mi történik? Jó, tök jó, mert még így is 46,5 fogunk nyerni. Jó, szerintem ez rendben lesz, de majd a biztonság kedvéért lehet még egy farmot építeni. Majd ha elkezd csökkenni, ráérünk akkor ezzel törődni. Szenátushoz pedig 375 homok kell. Kioldok egy nagyobb homokos épületet. Ja nem, az a quarry. Bocs, az a quarry. Akkor azt oldjuk ki, és akkor tudunk több homokot, illetve több követ is termelni. Mondjuk rögtön itt szépen ki fogja itt majd termelni. És akkor amint megvan, fölépítjük a szenátust, az egy szép, nagy, látványos épület. Arra kell figyelni, hogy több pénzünk legyen, hogy tudjunk kereskedő utakat létrehozni. És akkor itt majd a tetőcserép is kelleni fog nekünk, az már új, valamint itt van még ez a nyersanyag, tudjuk építeni a szenátust. Na hát ezt mondtam, hogy ez ekkora borzalmasan nagy épület, talán mondjuk ide, de akkor fordítsuk már egy kicsit el. Igen, mert ide nem fog elférni, bár azért lenne jó, mert nagyon sok boostot jelentene. Próbáljuk meg akkor inkább ide. Igen, mert ez akkor azoknak, akik itt vannak, ezt fogja boostolni. Jó, a safety-t azt lehet fölnyomatni, és akkor a kreativitás a másik. És itt még van nekünk népcsoportunk, aki jelentkezik, közben sikerült ezt a makedóniai fenyegetés küldetést elvégezzünk, úgyhogy a Ludus Magnus épület, a miénk, már úgy, hogy meg tudjuk építeni. Következők a hopliták. A hopliták szeretik, hogyha aréna és stáció van a közelükben, nem véletlen az aréna közelébe költöznek, és már egy kicsit jobban adóznak, mint mondjuk a spártaiak. Gyertek hopliták! Az elején még mindenkit befogadunk, aztán majd ez változni fog, de nem tudom, hogy mennyire tudnak ezek egymással súrlódni, mert odáig még nem jutottam el. És itt lesz majd a Ludus Magnus, de ehhez már majd tégla is kell, a téglát pedig a téglás, a brickwork épületbe tudjuk építeni. Nézzük akkor a szenátust, kinyitom. Különböző rendeletek közül lehet választani. Ilyen például, hogy tegyük le a fegyvert, akkor itt van az, ami megnöveli a biztonságot, itt van az, ami bezárja a kapukat, nem fogadunk be migránsokat, és így tovább, és ezeket lehet majd itt kiválasztani, viszont ahhoz, hogy tudjunk választást tartani, legalább 4 frakció, 4 népcsoport kell, hogy megjelenjen, és egy még hiányzik. De ezt majd meg fogjuk oldani, illetve az idő majd meg fogja oldani. Ha jelentkezik még egy frakció, azt befogadjuk, és akkor már fogjuk tudni a szenátust is használni. Szerintem a következő legyen ez a tetőcserepes. Illetve, hogyha van még nekünk, akkor ez lehetséges, hogy aranyat termel. Ez a Kruxulon, vagy amit nem tudok kimondani, azt nem tudom. Majd mindjárt kiderül. Ludus Magnus az már megvan, csak meg kell építeni. Iskola, de már látható, hogy most rengeteg épület van. Fürdő. Szerintem az kéne, hogy ezt a blueprint termelést, ezt fölnyomatjuk, és ehhez pedig akkor a 2. szintűt kell majd kifejleszteni, amint ez engedi, ehhez pedig ilyen rubbles kell, amit meg majd a Carver tud gyártani. Carvert tudok-e már építeni? Még nem, azt is ki kell fejleszteni, jó?
akkor még itt van mire nézni. Szépen jön fölfel a blueprint, a Carver, 500 blueprint, itt gyere. Ezt is simán ide ki fogom telepíteni. Ez mit fog használni? Követ fog használni. Most 5,8 követ termelünk, ezt föl kéne növelni egy kicsit. Igazából, hogyha itt ezt kitermeli, majd akkor lehet ezzel valamit kezdeni, de most egyelőre a homokból viszont tele vagyunk. Ez pedig ez a Tyleri, ez pedig mit fog használni? Ez most semmit nem fog használni? Jó, akkor ez is jöhet. Újabb frakció, az Amorita dinasztia, és akkor ezzel most már tudni fogunk szenátusban döntést hozni, illetve szavazást indítani. Itt lehet látni, hogy milyen arányban támogatják az adott döntést. Például ez, hogy kezeljük a konfliktusokat, ezt mondjuk elég nagy arányban támogatják, de ez szerintem egyelőre még nem kell, mert egyelőre még kevés konfliktus van. Ez például, hogy szeressük a szomszédainkat, ezt viszont kevésbé fogják támogatni, a vallási és egyéb toleranciát, a spártaiak nagyon nem, és a hopliták sem. Ettől függetlenül persze átmehet, de nem valószínű, hogy nagyon fognak ennek örülni. Tehát keressünk egyelőre egy olyat, ami mondjuk segíthet nekünk, ez ismerjük meg az ellenségeinket, ez jó, illetve itt van, ez az enyhítsük a versenyt, ez mivel mi úgyis kereskedelmi népnek indultunk, és hát azok is leszünk, ezért ez is jó lehet, illetve ez jó lehet. Az eladási ára az egyes termékeknek 20%-kal fog növekedni, és ez nem örökké tartám, itt be lehet állítani, hogy ez hány ciklusra szóljon. Most maradjunk az alap 40-nél, és akkor ez 200 aranyba fog kerülni, alapból, és 5 arany a fenntartása. Olyat nem lehet, ami esetleg pénzt hozna? És nem. De vannak itt különbözők, ez például a kőtermelést, a fatermelést növeli meg, elégedettebbek lesznek az egészségüggyel, ezek a különböző termelési problémákat tudják, surlódásokat tudják elmulasztani, ezek a migrációt növelik meg, ezek ezt az esteem, satisfaction növelik meg, de ez is átmehet, jó, akkor legyen ez. 60% az esélye, hogy átmegy, és sikerült is, 2 frakció szavazott ellene, 2 meg mellette, de ők voltak többen. Circus Maximus Alexandriai könyvtár, Zeus szobra, Trójai fórum, illetve a különböző egyéb családi csodák is elérhetőek, ezek mind világcsodák, a Sassi di Materia, illetve a Halikarnassussi mauzóleum. A Halikarnassussi mauzóleumot azt tudom, hogy utálják, úgyhogy akkor itt ezt választjuk inkább, ezt a Sassi di Materiát. Ez pedig egyébként arra lenne jó, hogy amikor korszakot váltunk, mert hát hamarosan, nem olyan hamarosan, de majd előbb-utóbb el fog jönni az is, akkor ezek az épületek ne tűnjenek el. Ez jó lehet, 80 turistát, vagy hát ez a Wanderers, ez az ilyen lézengő, nézelődőt tudnak majd letelepíteni. Akkor most válasszuk ezt. Sikerült, új szenátorokat is választottunk, és akkor majd itt lehet ezt kifejleszteni, de hát ez elég sok arany, elég sok tetőcserép, és elég sok tégla is, még a tégla az, amit meg kell oldani, és azt ki is kell fejleszteni. Van ez a brickwork, mehet ide ki a prairie-re, elfordítom, ide is fog férni, ugye? Ugye ide férsz. Így. Akkor így, és ezt még akkor egy kicsit fordítgassuk. Itt jelzi a pontnál, hogy hova fog ez kapcsolódni. Most már lehet, hogy egy új farm az nem ártana.
esteemet ezt növeltük, és akkor a belongingot és a kreativitást kéne növelni valamilyen épülettel. Ez vagy kulturális, vagy szerviz épület. Nézzük meg ezt a Kruszokhelyon-t, vagy na szóval ezt a kimondhatatlan nevűt. Ez az egészséget fogja javítani, az úgyis ránk fér, az tök jó. És igen, tehát ez lenne a jó, hogyha ide tudnánk közelbe rakni, ugye nem olyan könnyű azt elérni, hogy minden közel legyen ám. Könnyen lehet egyébként, hogy innét én ki fogom purgálni ezt a farmot, jó, kapunk eleve egészségbónuszt, és akkor jöhet még a belonging bónusz, hogy ki fogom purgálni ezt a farmot innét, hogy hasznosabb épületek kerülhessenek ide. A megaraiak jöttek újonnan, és akkor egy újabb small farm, de most már azért lehet bőven survivor cabint építeni, úgyhogy akkor ide tudunk majd terjeszkedni. És akkor ennek a farmnak pedig itt reszelni fognak, mert ez csak elveszi a helyet úgy minden mástól. Azt mondja, hogy a spártaiak és az amoriták egymással nincsenek túl jóban, akkor most fog kelleni ez. Tegyétek le a fegyvert, gyerekek. Ezt el is fogadták, és akkor lehet, hogy így egy kicsit el tudjuk simítani az ellentéteket. Na persze ez is pénzbe kerül. Ide egy farm, lehető legtávolabbi részre, főként, hogy most már elkezdett csökkenni a megtermelt élelem, egészen egyszerűen azért, mert annyian vagyunk. Hú, ez elég durva. Akkor jó, akkor megvárom, amíg ez kifejlődik, mert ahogyan ugye épül föl, úgy egyre kevesebbet vesztünk, elég gyorsan jönnek, és ráadásul a Sassanidok is már itt vannak, ők egyébként viszont 5%-os megbízhatósági bónusz fognak jelenteni, 10%-os egyéb bónusz, és eleve is 65%-kal vannak, hogy ide kerüljenek a városunkba. Még mindig veszítünk, ez nem jó, de nem baj, jöhet még egy farm, és majd több kell még, tehát ez egyértelmű. Föltoljuk furra az a terv, most már elkezdett növekedni a kaja. Kulturális befolyás, oké, ezek így rendben vannak, és közben akkor most már végre tudunk kereskedni. Itt lehet azt látni, hogy mit lehet megvenni, mit lehet eladni. Például itt manuálisan be tudom ezt állítani, közben pedig ez a burdigália, ez szerintem valamelyik frakcióval együtt jött, ez ki is oldódott, mint kereskedő út, és neki lehet eladni. Mondjuk azt mondom, hogy eladok mondjuk, hát a 85 is jó, de mondjuk 50-et, és ebből is eladok pedig mondjuk 100-at. És ezáltal 600 pénzt kaptam. Kaja az már egyre nagyobb, ez nagyon jó, és akkor ezt egyszer fölfejlesztjük, addig egy kicsit kiesik a kajatermelésből, de ez nem érdekes, meg lesz, ez egyszer, ezt is itt lehet fölfele nyomatni, és akkor elvileg tudom majd mindjárt hozni a buldózeremet. Mennyit termel? 110-et termel, ez a 110 kiesik, akkor is rendben vagyunk. Fú, miért pöröksz ennyire te játék? A nemesek érkeztek, jóval befogadjuk őket, lassítsunk. És az is pénzbe kerül egyébként, hogy leromboljuk ezt az épületet, de nem baj, ezt mindenképpen le kell rombolni, mert itt ennek adjunk helyet más értékesebb épületeknek. Közben kikkel hogyan állunk? A legkevésbé az amoriták bíznak meg bennünk. Az amoritáknak lehetne segíteni mondjuk egy Halikarnasszuszi mauzóleummal, de azt már nem tudjuk megépíteni, mert nem azt választottuk, illetve a Domusszal, valamint itt lehet egyébként ezen változtatni, hogy mennyi adót vetünk ki rájuk, ennek is van hatása a bizalmukra például. Na itt mi a probléma? Ja, itt az a probléma, hogy minden kő kifogyott. Akkor te is mehetsz a levesbe, és viszont akkor
kell keresni egy másik olyan helyet, ahol tudunk követ bányászni, és ahol lehetőleg minél több követ tudunk bányászni. Ide mondjuk simán elfér, plusz utána itt még agyagot is tudunk majd szerezni. Ez egy ilyen optimum lehet. Érdemes azért ezzel egy kicsit játszani, hogy hol tudtok a legtöbb nyersanyagot kinyerni belőle. Na, te még 10 ciklus, és aztán takarítani. 110-et termel, viszont akkor ez azt jelenti, hogy kelleni fog még egy farm, akárhogyan is nézem. A 3-as szintű farmok azok már sokan lennének. Hát elég sok kaja kell, ez kétségtelen. És itt mi a helyzet? Ide még tudunk valamit építeni, de ezt egy picit kijebb terjesztjük. Akkor akár ide is tudok farmot építeni, és az úgy már jó lesz, mert úgy már azért messzebb leszünk a belvárostól. Ja, és hogy ezeket egyenként kell lerombolni, most szivatsz. Akkor ez van. És viszont elég sok kaját veszítünk, úgyhogy ez most akkor nem kéne. Ezt most nem kéne, akkor gyorsan, mert 181-et veszítünk minden ciklusban. Csak nem. Ja nem, 181 mínusz, 220 plusz, akkor ilyen 40-et. Ezt szerintem majd úgyis változtatni fogják egy frissítéssel, hogy akár egybe is le lehessen ezeket rombolni. Mert hogy egyébként annak ellenére, hogy úgy tűnik, mintha ki lenne fejlesztve ez a játék, és ki is van, egyébként ez még az Early Access. Csak úgy mondom, és azt hiszem, hogy talán még egy évig Early Access-ben lesz, szóval azért nem akarom mondani, fölhívnám a City Skylines 2 figyelmét, hogy néz ki egy Early Access. Na de ne is ezzel törődjünk, hanem építsünk egy Ludus Magnust, gladiátor sulit. Amennyiben ide engedni. Hát persze, hogy nem engedi. Ide engedi. De nekem az nem jó. Apukám. Ja, persze, mert hogy ide már rögtön beépültek. Aha. I see. Én tenger. Ide sem tudunk. Hát pedig. És az Agalma Workshop pedig baromi nagy. Jó, akkor Ludus Magnus, hát akkor ide kerül. Jöhetnek az új kulturális és egyéb épületek. Ez itt rendben lesz, és akkor nekünk még ezek kellenek, a belonging az. Ami már szürkében van, az nem annyira jó, és erre folyamatosan kell ám figyelni, szóval nem egyszerű a történet. És most vagyunk már több mint a ciklusnak a felénél, ez több mint másfél óra játék, nem, talán még másfél órája nem játszunk. 1 óra 17 perce. Most így megkukkantottam a streamelő szoftvernél. Jó, és akkor ez nem is adott semmi pluszt. Ó, hát az úgy nem jó. Akkor nézzünk még valamit. Service buildinget nem tudunk, viszont világcsodát azt majd tudni fogunk. Ugye ez a Sassi de Materia, ez már megvan. Hát akkor jöjjön egy Circus Maximus. Csak bevállalósan. Egy Wonder Circus. Nem áll. Hát ez mekkora? Ó, de végülis elfér, ha nagyon akarom. Ez brutál nagy. De jó ég. Úristen. Ja, és pláne még 200 ciklus mire fölépül. Viszont most aztán mindenki olyan elégedett lesz, hogy a faladja a másikat. Járvány. Ó, de nagyon örülök. Akkor viszont kell valami olyan, ami segít abban, hogy jobb legyen az egészség. Próbáljuk meg először a fórumot kioldani. Épüljön fel a fórum. A római plebejusok jelentek meg. Jó sok pénzt is fizetnek. Úgy tűnik, hogy akkor mindenképpen kell nekik, de most elvileg egyébként jól állunk, egyébként a kreativitásból nem, de a többiből már önmagában az, hogy fölépül ez a borzalmasan nagy épület, az segíteni fog. Közben felfejlesztjük 4. szintűre a várost,
Már elég menőn néz ki, mint egy kis kicsi, nem is olyan kicsi, római település. Jó, ez már megvolt, és ez pedig tudunk új rendeletet beiktatni. Van-e valami, ami esetleg segíthet a járványnak a kezelésében? Ez a pénz szempontjából lenne jó. Ez mondjuk tetszene, és nagy valószínűséggel át is menne. Most 4 frakció fog választani. A megaraiak, a hopliták, a spártaiak és a mitrák. Úgy tűnik, hogy ők a legerősebb frakciók. Ez meg a kreativitással való elégedettséget növelni. Jó, akkor legyen most így első körben ez. Nem mindig megy át egyébként egy-egy törvény, de remélhetőleg most át fog menni. Átment, mert csak egy frakció szavazott ellene. Itt ez már egészen pöpec, és hát ez mire fölépül, de még pont ciklus előtt leszünk, jöhet a fórum. Na ezt kéne olyan helyre, hogy mindenki boldog és elégedett legyen. Pont nem fér ide. Hát ez nem jó, gyerekek. Itt. De ez meg már nagyon kint van a csába. Nem baj. Jó, kreativitás. Gyere! Jelen pillanatban is ebből vagyunk legerősebbek, a katonasságból, de most már azért a termelés is jön föl. Hát a kultúra, meg a kereskedelem az még nem, de meg a kereskedelem oktatás, az oktatást azt szerintem el kéne kezdeni tolni. Például egy ilyen nagyon egyszerű iskola segítségével, és a későbbiekben majd ezt lehet szabad művészetek osztályjal, illetve a monasztik, az azt hiszem, hogy valamilyen vallási dolog, amivel lehet majd ezt bővíteni. Hova tudjuk ezt a sulit berakni? Ide is be tudnám rakni, csak annak nagyon sok értelme nem lenne. Hát akkor itt nem nagyon tudunk most boostot elérni. Na miből van a legkevesebb? Úgy tűnik, hogy mert hogy kreativitást alapból is ad, a többinél pedig csak itt a belongingnál van nekünk hiányunk. Picit pörgettem, de azért óvatos lennék vele, mert egyre több minden van. Ráadásul a Szaszanida dinasztia és a mitrák azok egymásnak estek. Igazából, ha akarom, akkor ki fogom tudni őket pucolni, próbáljuk meg. Menjetek kifele. És akkor nincsen probléma. Nem biztos, hogy csak így lehet megoldani a problémát, már mennek is el. És egy újabb spártai frakció jelentkezik, nem is rossz, 60%-ig megbíznak bennünk. Itt a döntés alapja az volt, hogy ki a lojálisabb. Aki a kevésbé lojális, azt kiraktam a vérbe. Ez nagyon nagynak ígérkezik. Jó, hát jók ezek a látványos nagy épületek. És akkor mindenünk van már, kivéve ez a precíziós kő, amihez meg a small mine building kell. Közben pedig a spártaiak és a nemesek elkezdtek egymással emberkedni. Na, azért ez így milyen jól néz ki. Azt hiszem, hogy készítek is róla rögtön egy képet. Nézzük meg, hogy itt tudunk-e még valamit csinálni. Például most megint be tudjuk iktatni ezt a rendeletet, és ebben azért eléggé egyet is értenek. Nyomjuk föl maxra, jó? Tehát tegyétek le a fegyvert 100 ciklusra. Elfogadták, bár azért necces volt a történet. Kell nekünk még ez az úgynevezett small mine, hogy azt a maradékot még tudjuk kifejleszteni, de akkor azt még ezek szerint nem lehet. Jó, nem baj. Valaki azt mondta, de már nem emlékszem melyik frakció, hogy ők szeretik ezt a stációt, de mondjuk militariből annyira erősek vagyunk, hogy most nem
igazán szeretném. Inkább próbáljuk meg a vallást erősíteni, egy templum, vagyis templom, az jöhet is, és majd a későbbiekben ezt lehet bazilikává fejleszteni, a későbbiek azt gondolom a további korszakra vonatkozik, és akkor megint kioldom ezt a kettőt is, mert most úgyis megtehetjük. És akkor menjünk rá arra, hogy egy kicsit a vallást azt fölfejlesztjük. Szépek ezek az épületek, nagyon. Csak az a baj, hogy helyem nincsen. Maximum ide tudom betolni. Igen, hát ebben a korban még azt nem ismerték, hogy hogyan kell eldózerolni a hegyeket, vagy legalábbis kevésbé alkalmazták. Belongingra már amúgy is kapunk, jó, akkor a safety-re még lehet egy kicsit. Pozitív kulturális hatással számolhatunk, illetve még lehet építeni a falat, akkor ezek szerint ez így néz ki. Ez így vicces, ahogy majd a szegény Circus Maximus teljesen körbevesszük fallal. Egyelőre még nagyobb támadást nem kaptunk, de hát ki tudja, hogy majd nem kell-e ez valamikor. Megvan az első vallási épületünk, ez ugye vonzerőt generál, aminek következtében valószínűleg majd inkább ide fognak beköltözni. Tehát ez, hogy van nekünk egy ilyen rampártunk, vagyis ez a deszkából összetákolt falszerűség, ez 10% védelmet nyújt a barbár támadásuk ellen. Hát egyelőre még nem kaptunk barbár támadást. A borászok jelentkeznek jó magas megbízhatósággal, és a Vaja Edificumot szeretnék épületnek többek között. Nézzük akkor meg ezt a Vaja Edificumot. Akkor tegyünk a borászok kedvére, már amennyiben ez ide fér. Bízom benne, hogy ide fér, és amennyiben lesz rá elegendő keret, de úgy tűnik, hogy lesz. Na, végre egy normális épület, aminek ki is lehet használni a közelségét. Mindjárt kész a mi kis Circus Maximusunk. 5, 6, 7, 8, 9 frakciónk van már. És még 300 év és korszakváltás. Erősíteni kéne akkor mind a vallást, mind pedig az oktatást. Hova helyezzem el a temetőt? Nagyon nagy épület, de megvan. Úgy fogjuk ezt csinálni, hogy egyszer itt kiterjesztjük a felhatóságunkat. Most így néz ki felülről. A mi kis városunk. Egyszer kiterjesztjük a felhatóságunkat. Egyébként, meg majd ezt is lehet, nagyobb rádiuszt adni neki. Akarjuk. Rögtön mutatom is. És akkor utána lerakom a Necropoliszt. Mindjárt készen van a Circus Maximus, de akkor előtte még egy temetőt toljunk. Igen. Hát ez körülbelül így fog elférni. Így se. Ó, nem tetszik. Nem tetszik ez, jó, azt máshova kell rakni. Elég nagy épület. Ezek szerint. Nem baj, akkor a többit viszont szépen kiterjesztjük. Úgyis van bőven nyersanyagunk. Igen, a mitrák és a borászok összekaptak. Hát, most már mitrákkal több egyszerre van probléma, úgyhogy gondolkodom rajta, hogy ki pöcköljem őket. Na, nézzük akkor, mit alkotunk. Csak nehogy most fagyjon ki a játék, bár eddig még nem fagyott ki, de az ördög nem alszik, mondjuk bevonzani se kell az ilyesmit. Ez azért elég jó. És most, hogyha akarunk, akkor meg lehet változtatni a kort, mert hogy fölépült a világcsoda, hát akkor akarjunk változtatni. Most egyelőre ünneplünk, ez itt látszik is, mert itt az új világcsoda, igen, itt repülnek fölfele a konfettik, közelebbre nem tudok menni, de lehet látni, és akkor szerintem váltsunk is kort, és akkor ez lett volna az első része ennek a
játéknak, és akkor már is megyünk tovább a második részre. Csak előbb még a doktorokat befogadom, ha már úgyis itt vannak. Itt én még szerintem megvárom egyébként azt, hogy leteljen a nagy ünnepség, megkapjuk a szükséges boostokat, és akkor utána válthatunk is korszakot. És akkor ezek szerint az van, hogy nem muszáj az 1250 ciklust kijátszani, de ha az 1250 ciklusig elér a játék, akkor automatikusan korszakot vált. Most, hogy már mindenki kiünnepelte magát, de úgy tűnik, hogy még ez ilyen elterjedőben levő dolog. Mondjuk még egyetlen egy harci szekeret nem látok itt, de nem baj. Jó van ez itt. Ráadásul mindenki tényleg nagyon elégedett lett vele. Akkor én most fogom és korszakot váltok, és akkor találkozunk a középkorban. Itt most áttekinti a korszaknak a történetét. Mikor építettük föl a kerámia műhelyt, 173. ciklusban megépült a raktár, tetszik ez a Damoklész név, 186-ban az aréna, és így tovább, és akkor azt lehet látni, hogy egyre felgyorsult a fejlődés. Tehát az elején csak így lazábban tudtunk fejlődni, itt például több mint 140 cikluson keresztül semmi nem épült, itt majd a kereskedőház, vagy talán ez inkább piac is lehet, a Macellum, a szenátus a 363. ciklusban, és utána a 700. ciklustól kezdve kezdtünk el rohamosabban fejlődni. Mehetünk tovább a következő korba.